És ez pedig itt 100 TF2 videó, 100 és itt van velem. Csutyi, sziasztok! Come on! Ne, csak péniszkálom őket. Haver kedvence. Én nem engem néz ki magának. Nem tudom, te vagy megint ott. Én itt vagyok. Na hol van? Meg akarom ülni. Mindenki lövi már, de én nem tudom, hogy hol van. Aha, megvan. Én is elhiszem. Azaz, létszi, én is szeretlek. Nom. Ez nagy. Nom. Én nem tudom. Ne, nézz ki magadnak! Nem kinéz magadnak, egyszerűen megöl. Ja, én szeretlek, csak te nem szeret. Haverom kedvenc 100 tanulónak, hogy ne ismertem? Hol van? Ez nem lehet igaz. Na, való. Jó, most nem nagyítok rá, nem szarozok. Ez nem lehet igaz. Ugye ahányszor mondta, hogy ham, az egy ham lesz, ugye? És majdnem megöl. Ide, de! És megöl. Ez nem lehet igaz. Menjél mögülem. Te, ottan, igen, te. Meg hamolja. Ide! Adj! Téged néz. Hol van? Ugye egy picit. Négy-vízének jó húzói. Hát legyen. Ünnepvízész. Egy ünnepje mi az? Fejtős. Egy régi. Ilyen nyakfejtő, down, és egy szobás. Villanyből. Azért látod, hogy remek az izém. Szopás van, gyerekek. Ja, bocsánat. Menj innen. És nekem van szopás. Hol van? Védjetek meg, gyerekek, én félek! Ez egy... Védjetek meg Sutyit! Ja, és hogyha tetszett a videó, nyomjatok egy lájkot, és hogyha iratkozzatok fel, lesz több videó. Mindjárt kapsz egy te! Budus. Nekem van egy szabad helyem, gyerekek. Közben feljött osztálytársam is. Sajnos. Medek? Nekem mennyi helyem van? 0. Hát ez nagyon jó. Küldök neked megabajtot, jó? Van nekem két magas. Winchesterem van. Nagyon faka vagy. Tudom, nagyon prő vagyok, de nem kell ezt. Mire? Ez jó. És ez is jó, és... Nem, azt nem akartuk becsinálni. Ezt sem akarjuk becsinálni, és ezt a... Ne! Nem segítek. Sutyi el van. Sutyi el van. -2. Szerintem Ó, megkapsz vicc. két izét. Válcát. The point is now available for capture. Ugyanolyan, mint a izé. Norbi, Több is. Norbi fogyókúra level 10.000. Wow. Norbi update. Igen, azt szeressük. Én nem szeretem. Miért Úgy tök van róla egy nagyon faszal paródia. Hogy baszolsz? Bocsánat. Csak egy beszéd. Van egy nagyon jó videó, képzeljétek el a
300 mini paródia, az nagyon, ezt meg kell nézzetek, szerintem lakok egy linket ott lent leírásban. Igen, és a Norbi Fogyókúrától hogy jutottunk el a 300 paródiáig? Hát benne volt. Körülbelül már 3-4-5 perce megy a videó. Közben elindítom. De szívassál már, hogy nem tudunk megölni azt a két. De Istenem! Halleluja! 8 minutes left in the mission. Én nyomok egy 2 3 4 5-öt. Az összesen rányomtam, amelyik lehetséges. Istenem, ekkora noob nem lehet. Nőbb. De ne csináljad már, hát... Azért még egy kört le akarok vinni videóban. Ugyan, öld meg magad. Öld meg, gyerünk! Nyírd ki! Kill! Pain is this mine. Do you understand that? Halleluja! És harmadik vagy. Zsemblukat bele kell ölni. Adjatok neki jó sok tüttet, jó? Ó, nem? köszönöm. Csórás miatt. Bejelöltök, akkor ott lesz vége a világnak. Feljelentek mindenkit! I am the Cardinal Weapons Guy. Annyira szerintem nem I oda. have a PhD in Russian literature. Én vagyok a medőkár, én vagyok a kacsik. Play ball. Ez nagyon Ui! még ezt az egy menetet lejátszuk, azt mondjuk. Elmegyek végszerező utána, kérem, jó? Oké, menjen Men nyugodtan. cannot handle real love. Azt ez prófit, ez kb. 2 perc múlva jelent. Oké, biztos. Lemente? Jó! Bűnni se lehet. Ez a Sucsinak a bátyja. Nem kell tőle megijedni. Nem. Tényleg nem. Csak egy picit. Szétlövöm a fejedet. Ez nem lehet ki, ez nem tudom. Segítsek neked, Zolikon. Sebez, gyerünk, öld meg. Jó van. Lassan vége a videó. Szerintem ennyi elég volt. Köszönjük a figyelmet. Ctrl-Z, hogy volt. Can't we just snuggle? És Sucsi. Tiny men cannot handle real love. Hello.